Ha megjelennek az öregedés jelei, és apró ráncok tűnnek fel az arcon, segít az Athena 7 perces ránconyító krém, mely azonnal hat 10 órán keresztül. Akár szarkalábakról, homlokráncokról vagy nevetőráncokról van szó, 7 percen belül látható eredmény mutatkozik. Az Athena 7 perces ránconyító krém állatokon végzett kísérletek nélkül állandóan tesztelt termék, ami minden bőrtípusra ajánlott. Naponta, illetve igény szerint használható. Hatását 10 órán keresztül fejti ki. Az Athena 7 perces ránconyító krém a 10 óra letelte után ismét problémamentesen felvihető és újból, gyorsan, láthatóan és meggyőzően hatásos eredményt mutat. Bemutatjuk, hogyan használja. Vegyen ki a termék mellé adott szedőlapáttal egy kis mennyiségű, 2 gombostű fejnyi krémet, és figyeljen a pontos adagolásra. Egy ecset-hegynyi elegendő a fél arcra. Ha túl sok krémet visz fel, akkor fehér folt keletkezik a bekent részen, a krém kemény és repedezett lesz. A kevés itt többet jelent. Nedvesítse be és törölje le egy törlőkendőn a korrektor ecsetet, majd mártsa bele a krémbe, és győződjön meg arról, hogy az ecset hegyén a krém egyenletes. Kenje be az arc problémás részeit. Először mindig húzzon egy vonást a problematikus területre, és utána dolgozza be alaposan az ecseten maradt krémet, továbbá ügyeljen arra, hogy mindig az ecset szélesebbik felét fordítsa az arc felé. Mély, homlok és nevetőráncok esetében is ugyanezt az eljárást kövesse. Először egy vonást húzzon, utána a maradékot dolgozza be, vagy masszírozza be ujjaival. Ezután maradjon mozdulatlanul 7 percig, lazuljon el, és ezután figyelj meg a tükörben, milyen gyorsan és hatásosan hat az Athena 7 perces ránconyító krém az ön bőrén. A termék egy filmréteget képez a ráncokra kenve, ahol feszesítő hatást vált ki a bőrben. Fontos, hogy a 7 perces beszívódás alatt ne mozgassa az arcizmait, így a krém teljesen kifejteti hatását. Az első eredmények már néhány perc múlva láthatóak. Lehetőség van arra, hogy az Athena 7 perces ránconyító krémet az alapozó alatt vagy felett használja. A hatás ugyanaz lesz. Ha az Athena 7 perces ránctalanító krémet használja, 7 perc alatt éveket fiatalodhat. Köszönjük a fordítást Somogyi Szibillának! Sok sikert és csodálatos ránctalan napokat kíván nektek! Az Adónia Hungary Team!